Dunakorzón sétálva megcsodálhatjuk épületeink homlokzatát és azok szobrait. Számos hősies vitézt, népi elfoglaltságokat űző, valamint zenélő nő alakot láthatunk köztük. Az 1848-49-es szabadságharc után a fővárost is újjá kellett építeni romjaiból. Az újonnan tervezett épületeken és köztereken azonos romantikus stílusjegyeket fedezhetünk fel, mint a Vigadó épületének homlokzatán is, ahol két sorban helyezkednek el a gondosan megmunkált, kifaragott díszítések. Az épület újranyitására a városi tanács szerette volna díszítő szobrokkal emelni az épület fényét. A kezdeti elképzelés az volt, hogy híres művészeket, pesti polgárokat mintáznak meg, ám az alacsony költségvetés miatt ez nem valósulhatott meg. Végül az elkészült szobrok Alexi Károly tervei alapján a magyar történelem híres alakjait, valamint a zene és a tánc elemeit jelenítik meg. Az alapanyag kiválasztásában a művészeknek különleges segítsége akadt Clark Ádám személyében, aki nem sokkal azelőtt fejezte be a láncít kivitelezését, és roppant mód elégedett volt a Sorskútról származó mészkővel, amiből a híd oszlopfőin található oroszlánok is készültek. Így bátran merte ajánlani az impozánsnak ígérkező Vigadó épületéhez is. Alexi Károly az épület előtti téren egy műtermet is felállíttatott magának, hogy az alapmunkálatokat a műteremben, a szobrok végső simítását viszont a pontos helyükön tudja elvégezni. Ezzel a szállítások során felmerülő károkat minimálisra csökkentette. Az épület féloszlopain összesen 16 darab táncot és éneket megjelenítő szobor egyértelműen a művész keze munkája. De tervét, hogy a homlokzaton lévő összes szobrot ő készítse el, sajnos nem tudta megvalósítani. Az első és az utolsó szobor helyére kerülése között közel 2 évtized telt el. Az bizonyos, hogy a párkány alatti homlokzati fríz szobrait is Alexi Károly tervezte, amíg ha szemben állunk az épülettel, sorrendben a következők: Luxemburgi Zsigmond, Mária Terézia, a sarok után Negyedik Béla, Szent Erzsébet, Széchenyi István, Hunyadi János, Nagy Lajos, Mátyás király, Zrínyi Miklós, József nádor, Szilágyi Erzsébet, Varula Jakab, a sarkon túl Árpád és Attila vezérek. Érdekesség, Szilágyi Erzsébetről hiteles arckép nem maradt fenn, és nagyon megörültek, amikor egy korabeli festményt találtak, melyen Mátyás édesanyját vélték felfedezni, ami alapján a Vigadó domborműve is készült. Ám később kiderült erről a festményről, hogy nem Szilágyi Erzsébetet, de még nem is hölgyet, hanem Northumbria vértanú királyát, Szent Oswaldot ábrázolja. Talán leginkább a csőrében gyűrűt tartó holló alakja, mely köztudottan a Hunyadiak címerállata, téveszthette meg a régészeket. 1882-ben maga Pulszky Ferenc tette jóvá több évtizedes tévedését. Az épület megnyitásakor nem minden szobor került a helyére. A 6 homlokzati szobor elkészítésére csak hosszú idő elteltével 1882-ben írtak ki pályázatot, melyre 9 szobrász kapott felkérést, amelyből végül a 6 legjobb pályázó egy-egy munkát készíthetett el. A felhívásban világosan megfogalmazták, hogy a szobrokat az alábbiak szerint kérik megtervezni. Mindegyik szobor az épület stíljéhez mért antik zenaműfajt ábrázolja, melyek az alábbiak legyenek: pánsíp, a tíbia, a dob, a réztányér, a háromszög és a líra. A szobrok 3 méter magasak legyenek, sorskúti mészkőből készüljenek, és a tiszteletdíj a kő árával együtt összesen 1200 forint. A munkálatokat 1882 végén készítették elő, Feszülfigyes és Vidéki János felügyelete mellett. Az ehhez szükséges kőanyagot is Feszül rendelte a Sorskúti Kőfaragó RT Aradély utcai telephelyére, ahol a munkálatok csak a következő év áprilisában kezdődhettek meg. A 9 láb magas szobrok 1884 tavaszán Tel Károly ácsmester segítségével fel is kerülhettek helyükre, amit Alexi Károly sajnos már nem, azonban Feszülfigyes még megért. Hallgassák meg heti adásunk kvízkérdését. Tévedésből kinek az arcképét formázták meg Szent Oswald korabeli festménye alapján? A. Mátyás király, B. Hunyadi János, C. Szilágyi Erzsébet. A helyes megfejtés betűjelét kérjük küldjék el a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. A helyes megfejtés beküldők között éves kiállításbérletet sorsolunk ki. Köszönjük, hogy velünk voltak!
Viszontlátásra!